Sziasztok! Megnézzük most azokat a párokat, akik pillanatnyilag nincsenek együtt. Azért, mert még nem tartanak ott, vagy azért, mert most éppen úgy hozta az életük, hogy most nincsenek együtt, de ők még összetartoznak, és nem hármas kapcsolat miatt nincsenek együtt, hanem csak úgy még nem tudják, hogy mi legyen, hogyan tovább. Tehát az ő jelenlegi helyzetükről érdeklődünk először. Tehát mi a helyzet azoknál a pároknál, akik most éppen külön vannak, vagy még nincsenek együtt. Lássuk, mi a jelenlegi helyzet náluk. Mi a jelenlegi helyzet? Mi a jelenlegi helyzet? Úgy tűnik nekem, hogy eléggé fájlalják ezt a jelenlegi állapotot. Hiányzik valami az életükből, majd még rákérdezünk, hogy mi az, ami hiányzik az életükből. Vágyakoznak valami után, amire úgy szintén is rákérdezünk, és bizony-bizony nem is mindenben igazak. Nem is mindenben őszinték, hogy egymással-e, vagy magukkal inkább, erre is majd rákérdezünk, de minden esetre az látszik, hogy a jelenlegi helyzetben nem boldogok, nincsen semmi olyan az életükben, amitől úgy tudnának dobódni, szóval elég rossz állapotban vannak ők most. De megkérdezzük akkor, hogy mit jelent itt a kevés pénz. Mit jelent itt a kevés pénz az ő helyzetükben? Egyes esetekben valóban a pénzhez kapcsolódik, de inkább a szerencse hiánya. Tehát elég rosszul, negatívan alakultak a múltban a körülmények, mert a múlt az úgy tűnik, hogy az egy nagyon szép múltjuk volt, ha együtt töltötték, ahogy kezdődött, amíg ugye azoknál a pároknál, akik még nincsenek együtt, de ahogy kezdődött a kapcsolatuk, az nagyon szép volt, és nagyon bíztató, viszont valahogy úgy alakultak a körülmények, hogy jelenleg csak a szerencsében bíznak, ugyanakkor azt mutatják a lapok, hogy miközben a felszínen ez a szomorús állapot, ez a rosszkedvűség, nyugtalanság uralkodik, addig a mélyben valamilyen új átalakulás történik, valami új felé haladnak a dolgok. Ez viszont lehetséges annak a következménye, hogy ez a külön töltött idő az olyan lelki érést, lelki átalakulást indított el, illetve generál a felekben, hogy ez az átalakulás elkezdődött, és folyamatban van, és egy teljesen újnak a lehetőségét fogja elhozni. Persze ez attól is függ, hogy a felek ezt mennyire fogják majd befogadni, de lássuk, hogy egyébként mire vágynak. Mire vágynak ők? Mire vágynak ők valójában a jelenlegi helyzetben? Hát arra gondolnak, hogy jó lenne, hogyha ezek a körülmények, amelyek a mostani állapothoz vezettek, azok az összes negatív dolog, az minden tűnjön el. Tűnjön el a szerencsétlenség, a rossz gondolatok, az anyagi problémák. Szóval ezen agyalnak, hogy ez hogyan múlhatna el, hogyan tűnhetne el, erre vágynának, hogy az egyszerűen csak
változzon meg. És a hamisság, mit keres itt a hamisság? Hát néhány esetben lehet olyan, hogy otthon, és ez jelentsen bármit is bárkinek, tehát az otthonában, ahol lakik, vagy ahol a szülei laknak, ott nem merte elmondani azt, hogy mondjuk kivel jár. Mert mondjuk valahogy olyan volt a választottja, vagy úgy van ez a pár együtt, hogy nem igazán összeillő páros, és az otthonban ezt nem, az otthonában a családjának ezt így nem merte elmondani, és a vágyakozás erre is vonatkozhat, hogy szeretné tulajdonképpen, ha lenne hozzá elég bátorsága, hogy ezt így elmondja. Vagy abban az esetben, amikor már voltak együtt és külön vannak, abban az esetben viszont azt jelenti itt a hamisság, hogy a különválásnak egyik oka lehetett az, hogy nem voltak őszinték egymással, és ezen kellene változtatni, és úgy találkozni újra, hogy ezek a hamisságok azért már ne legyenek meg. De meglátjuk, hogy mit gondolnak ők egymásról. Most azt kérdezzük meg, hogy ez a különlevő páros, akiknek most a kártyák az energiáit mutatják, hogy ők jelenleg hogyan gondolnak egymásra, ha a másik eszükbe jut, akkor hogyan gondolnak ők egyik a másikra. Hogyan gondolnak ők egymásra most? Hogyan gondolnak ők egymásra? Hogyan gondolnak ők egymásra, akik jelenleg nincsenek együtt? Úgy tűnik, hogy azt gondolják, hogy a másikról, hogy magányosak, hiányoznak egymásnak. Ugyanakkor azt is gondolják, hogy azért vannak itt érzések, és azt is gondolják, hogy jó beszélgetni a másikkal. Jól tudnak együtt kommunikálni, tartalmas beszélgetéseket is tudnak ők lebonyolítani, ami kifejezetten élvezetes volt a számukra. Ugyanakkor azt is gondolják, hogy a másik hazudott nekik valamit. Ugye itt az előbb már a hamisságnál is kijött, mind a két verzióra, hogy volt, amit nem tudtak elmondani őszintén, és ez a gondolataikban is megjelenik továbbra is, hogy úgy tűnik, hogy úgy gondolnak a másikra, hogy egy hazudozó, hogy nem őszinte, nem korrekt. Megkérdezzük itt, mit jelent az özvegyember. Az özvegyember itt mit jelent? Hát rengeteg gondolatot a kitartásról, a hűségről, az elköteleződésről, az özvegye és a helyzet változatlanságáról. Tehát, hogy azon agyal itt valamelyikőjük mindenképpen, hogy ezt a helyzetet jelenleg nem lehet megváltoztatni, mert ez most így van, és ezt lehetetlen változtatni. És megkérdezzük a levél az mit mutat. A levél
Egyes esetekben lehetséges, hogy itt például az elköteleződéssel kapcsolatban voltak viták, méghozzá elég alapszintű, mélységű viták, vagy nézőpont különbségek, és ezek okozhatták itt a jelenlegi helyzet kialakulását, és ez meglátszik itt a levélnél, tehát hogy itt a beszélgetések, a szerződések nél újra kijött ez a kommunikáció, a mély lelki kommunikáció az elköteleződéssel kapcsolatban. Tehát, hogy ezt jelentheti, hogy a múltban voltak ezzel kapcsolatosan eltérések, és ez okozta a jelenlegi helyzetet, ami jelentheti azt is, hogy ebben a téren ezt így átgondolják mind a ketten, és a jövőre nézve már esetleg változni fog a nézőpontjuk ezen a területen, ha már így látják, hogy ez probléma volt. Megnézzük még, hogy mi ez a hamisság. A hamisság igen, nekem ez így kapcsolódik most ehhez a másikhoz, hogy nézőpont különbség volt az elköteleződés mélységét illetően, tehát hogy itt a hamisságnál úgy tűnik, hogy itt megint olyan múltbeli emlékekhez kapcsolódóan egyik vagy másik félnek lehettek olyan elképzelései, hogy ő csak ilyen felszínes kapcsolódásban vesz részt. Tehát ő nem gondolta, hogy ez egy mélyebb kapcsolódás, még akkor sem, hogyha nagyon jókat beszélgettek, mert ő ezt így nem is gondolt bele, hogy ezek a beszélgetés valójában mélyebbre mennek, mint amit ő korábban tapasztalt. Egyszerűen csak élvezte, hogy ez jó, hogy ez szerencsés, hogy ilyen jól tudnak beszélgetni, és kész. És ezt így nem ismerte el magának, és amikor például itten komolyabb dolgokról kezdtek beszélni, vagy jöttek előtérbe, akkor viszont kiderülhetett, hogy hát ez nem teljesen ilyen felszínes, és akkor mondjuk egy megijedés, hogy belegondolt, hogy úristen, akkor most én tőle mit várnak, és akkor én ezzel elől elpucolok, mert hát én nem akarok ilyenben részt venni, úgyhogy igen, ezek itt most ezt mutatják, hogy a gondolataikban így gondolnak a másikra, tehát nagyon sokszor előjön az, ami a konfliktus okozta közöttük, ami a jelenlegi helyzet alapját képezi. De akkor megnézzük azt, hogy ők hogy éreznek egymás iránt. Megnéztük, hogy gondolnak, és abban leginkább a problémák jöttek elő, azok a problémák, amik köztük most megvannak még, vagy megvoltak, de legalább felismerik, és most lássuk azt, hogy ők hogyan éreznek egymás iránt. Hogyan éreznek egymás iránt. Hogyan éreznek egymás iránt. Hogyan éreznek egymás iránt. Félnek. Félnek és féltékenyek. És emiatt rengeteget bosszankodnak, hogy miért így éreznek, miért van ez bennük. Szóval ez most így nem, mint ahogy az első helyzetnél kijött az elején, hogy szomorúak. Tehát ez a szomorúság, nyomorúságos érzés, ez bennük belső csatákat, vívódást eredményez, pedig hát örülniük kellene, hiszen most nincsen az a teher, ami korábban volt,
ahol még nincsenek együtt, ott pedig annak kellene örülni, hogy van a másik, ugyanakkor meg valami furcsa érzés van, egy félelem, féltékenység, bosszúság, önszabotálás, hogy én nem is akarok itten semmi komolyat, én itten csak úgy el akarok elvickélni, ugyanakkor ez úgy valahol belül mégis érzi, legalább az egyikőjük, hogy ez nem egészen így van, és emiatt vannak benne belső küzdelmek és harcok. Lássuk a féltékenységet, hogy ki vagy mi a félelem tárgya. Mi a félelem? Igen. Hát mindenképpen az egyikőjüknél, aki mondjuk, ami egyik verziót az előbb felvázoltam gondolatoknál, tehát, hogy aki már az elköteleződésre gondolt, az ő részéről a félelem tárgya mindenképpen az, hogy nem lesz itt elköteleződés, már megint, vagy most újra, vagy most kiderült. Tehát, hogy az ő részéről mindenképpen az a félelem tárgya, és a másik részről mi a félelem? Mitől fél a másik fél? A másik személy mitől fél? Hát egyes esetekben lehetséges az, hogy attól fél, hogy ez a nagy nézetkülönbség, ami most itt megnyilvánult közöttük, ez a későbbiekben is folytatódni fog, és ez hosszú távon is szerencsétlenül fog hatni a kapcsolatukra, illetve néhány esetben előfordulhat, hogy a vagyon miatt, és ez főleg azoknál, akik mondjuk már voltak együtt, tehát és esetleg keletkezett közös vagyon, tehát ott például a közös vagyont féltik, ott olyan is lehetséges. A bosszúságra kérdezünk rá, hogy mit jelent itt. Hát a bosszúság ugye azon is van, hogy fél is, meg hogy miért érez így, és ugye itt kijött hozzá vágyakozás, amit mondtam, hogy ez zavarja, hogy nagyon még mindig vágyik arra, hogy együtt legyenek, hogy beszélgessenek, hogy a korábbi dolgaikat műveljék, és emiatt vannak benne viták, belső viták, amelyek újra és újra fellobbannak, teljesen váratlan körülmények között, és ezzel igazából nem is tud mit kezdeni, akivel ez megesik. És lássuk még az ellenséget, ő mit szeretne még tudatni velünk. Az önszabotálást, igen. Hogy ez az önszabotálásnak itt a lényege, hogy tulajdonképpen azt gondolja, hogy csak valami rendkívüli nagy szerencse tudná ezt a nagy magányosságot és szomorúságot benne feloldani, és nincsen elképzelése sem arról, hogy ennek lehetne valami normális megoldása. Tehát pillanatnyilag nem képes kinyitni magát annak, hogy befogadjon bármilyen új lehetőséget. És csak a szerencsében bízik, ahelyett, hogy ugye ésszel, kompromisszumkészséggel, vitakészséggel nyitna a másik felé, még nem tartott, még csak ott tart ez a fél, akiben ilyen nagyon erős ez a mély önszabotálás, hogy ő egyelőre csak valami rendkívüli külső körülményváltozást tud elképzelni a helyzet javulása ügyében. Viszont így az érzések tekintetében
leginkább magukkal vannak elfoglalva, a közös érzelmeik azok szépek, de mindegyik a saját félelmeivel, belső monológiaival van elfoglalva, pedig a szerelem mindent legyőz kártya, amit most ugye nincs itt, vagy nem hoztam elő, de mint mondat, azért ez így jó tanácsként itt elmondanám, hogy, és ez feltételez egyfajta hitet, ebben való hitet, hogy a szerelem mindent legyőz, és tudjuk, hogy a hit csodákra is képes. Úgyhogy megnézzük még azt, hogy mi várható a következő 1-2 hétben ezeknél a pároknál. És most júliusban, tehát most még így lesz, és a következő hónaptól, tehát augusztus első hetében már bizonyos videóknak, ez a jövőre vonatkozó része majd már a csatornatagsággal rendelkezőknek vagy áll rendelkezésére. Úgyhogy de most még itt megnézzük azt, hogy a következő 1-2 hétben mi várható. Mi várható közöttük a következő 1-2 hétben. Úgy tűnik, hogy ezek a belső monológok, a belső viták, ezek tovább folytatódnak. Sőt, hogy úgy mondjam, olyan szinten folytatódnak tovább, hogy újabb veszteségek, mély lelki veszteségeket élnek meg ezektől a belső monológoktól. Úgyhogy mindjárt rákérdezek, hogy mi itt a helyzet, de így nekem elsőre ez jön, hogy ezek a viták, küzdelmek, ha mondjuk nem csak belső, hanem egymással, akkor ezek még inkább mélyítik a jelenlegi problémákat, de lássuk, mit jelent itt a bosszúság. Bosszúság. Igen. Amiatti bosszankodás, hogy mély vagy laza ez a kapcsolat, hogy távolság van, de jó lenne együtt lenni. Szóval ezek az ellentmondások okozzák ezeket a vitákat, vagy lehet, hogy egyikőjük úgy gondolja, hogy többet kéne kapcsolódni, a másik viszont nem. Az is lehet, hogy gyakran előfordul, hogy az egyik fél nem hagy időt a másiknak, arra, hogy ő átgondolja, hanem állandóan írogat rá mondjuk. Tehát, hogy mi van, meg miért nem jössz, meg meggondoltad, de már igaz, hogy eltelt 1 hét, na is. Tehát van, akinek nem elég 1 hét, van, akinek 1 hónapnyi időre van szüksége ahhoz, mint a másiknak 1 hétre. És én itt ebből ezt érzem ezekből a bosszúságokból, hogy az egyik őknél gyorsabban telik az idő, mint a másiknál, most ez jön. Tehát, hogy türelmetlenebb, akkor inkább úgy mondom. És a veszteségre még rákérdezek, hogy mit jelent itt a veszteség. A veszteség, bizony. Hát összefügg nekem ez a veszteségre megérkezett lapok, jócskán összefüggnek azzal, hogy ez a türelmetlenkedés, ez a nem bírom kivárni, ameddig ő jut már magával valamire dolog, ez csak ront a helyzeten igazából, és olyan fajta szituációt eredményez, amikor a másik fél kényszerítve érzi magát arra, hogy döntsön.
hogy döntést hozzon, már pedig ha ő úgy érzi, hogy kényszerítve van, akkor biztos, hogy nem fog jó döntést hozni. Már úgy értem, hogy nem kedvezőt a kapcsolat szempontjából, nem kedvező döntést fog hozni, és én nekem nagyon ez jön ezekből a lapokból, hogy a következő időszakban ennek megvan az esélye, ha csak nem gyakoroltok egy kis türelmet magatokkal szemben, vagy nem fogjátok vissza az indulataitokat, ha meg akarjátok ezt a kapcsolatot tartani. Ha nem, akkor fölösleges energiát beletenni, viszont ezt kell akkor eldönteni magatokban, hogy most mit akartok ezzel a kapcsolattal, akartok-e valamit, esetleg akartok-e egyáltalán magatokon dolgozni, és fejleszteni magatokat, hogy ne kerüljetek ilyen szituációkba, hogy a türelmetek, hogy a másiknak kivárni a dolgait, a döntéseit, hogy ez könnyebben menjen, úgyhogy ebben még látok pozitív változásra lehetőséget, de ezt mindenki maga dönti el. Köszönöm, hogy itt voltál, lájkolsz, feliratkozol, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!